Hölgyeim és uraim, T-rexisok! Na, jó van, hagyjuk ezt, nem lopom el másoknak a bejelentkező zenéjét. Nos, sziasztok! Ugye mondtam, hogy lesz még egy videó erről az egész dologról. Mármint ugye a Mojtónak a tapasztalatairól, a felbontásról, ugye egy-két dolgot így még elmondanék. És amint látjátok, a monitor a levegőben van, tehát a lebeg, ha megnézitek. Na, most már azt mondja, hogy de azért megnézem, hogy jól veszi fel-e. Igen, jól veszi fel. Na tehát, akkor mutatnék pár játékot, hogy mégis hogyan néz ki a monitoron. Aztán közben mondok pár dolgot, ami így érdekes lehet esetleg, akit érdekel ez a felbontás, az így... Értek. Tehát akit érdekel a felbontás, az lehet, hogy érdekesnek fogja találni. Na, hogy mondjuk. Ugye mondtam, hogy háttérképeket egész nehéz találni ez a felbontáshoz. Hát én úgy oldottam meg, hogy 2560x1440p-s háttereket így mozaikba helyeztem el rajta, és így támogatja, vagy hát így nagyjából így elég szép képeket lehet berakni, mit tudom én, játékképeket, vagy akár mást, de lehet azért találni ilyen 21:9-es képeket is természetesen. Na már most, meglepődtem, de a monitor, el nem fogjátok hinni, bírja a 4K felbontást, de úgy, elmondom nektek milyen felbontást bír. Meg fogtok lepődni. A monitor bírja az 5120x2160-at is. És meg is mutatom. Tehát most a kép, ez a jelenlegi háttérképek, amik most vannak, ez 2560x1440-esek. Tehát nézzétek meg, hogy hányszor lesz látható mozaik elrendezésben. Látjátok? Majdnem négyszer látni. Ez az 5000-es felbontás. Majdnem négyszer látni a képek. Milyen beteg már mi? Emberek. Alig látni a Windows. Milyen kicsi lett minden. Start menü. Meg minden ilyen kis tök pici. De jó van, remélek, hogy nem. Tehát elég brutálisan lehet skálázni rajta felbontásokat. Tehát 4K videókat továbbra is tudok majd csinálni. Ami nagyon meglepődtem. Tehát, és 60 Hz-en ez a poén. Na akkor mutatok, hát mi más mutatnék be, mint az egyik neves játékunkat, ami most jelent meg, a Watch Dogs-ot. Megmutatom, hogy ennek a játéknak mi a hibája például, mivel ugye tudjuk, hogy egy nagy konzolport, PC-re való optimalizálás egy nagy nulla lett. Tehát igazából bekaphatja az Ubisoft. Ezért kiadni pénzt ezért játékért bűn volt. Már itt látni, hogy már valami nem kóser. Tehát látjátok, optionsbe bemegyek, display, itt van a felbontás, még az aspect ratio is 21:9-en van, full screen minden. És már most látjátok, hogy az egér nem tudom kitolni teljesen a képernyő széléig. Tehát látjátok, hogy sima full HD-t kapok csak. Na nem mindegy, menjünk vissza a játékba. Azóta se játszottam a játékkal igazából, tehát még mindig az elején vagyok, mert annyira nem érdekel. Ezek után ma átvertek minket, mondhatni így a Ubisoftosok. Most hang nem lesz a játék alatt, mert akkor nem halljátok, amit én dumálok. Na. Viszont a játék az természetesen a 21:9-es képarányjal van, ez oké. Okay. Csak hát itt is vannak gondok. És mindjárt meg is mutatom, hogy mi. Hát látjátok, a telefonmenü. Hát hol van a telefonmenünek a teteje? Ugye? Sehol. Mivel érdekes módon a felbontás itt nem úgy lett megcsinálva, ahogyan tényleg a többi 21-nél, hanem itt úgy lett megcsinálva, hogy a képet így előre hozták. Tehát ha megnézitek, beszállok a kocsiba is, akkor a kocsinak nem látni az alját. Hát megnéztek egy 19-es videót róla,
16.9-es videót, akkor látjátok, hogy a kocsit látni teljes egészében, itt meg a kocsinak az alja lemaradt. Tehát ez a poén, hogy itt a 21.9-es úgy lett megoldva, mivel egy szaros konzolport, hogy az egész képet előbbre hozták, hogy kitöltse a képernyőt. Ennyi. Tehát mintha rázumoltak volna a képre. És ez elég szomorú. Tehát van az 1080p, hogyha tényleg normálisan akarsz látni mindent. Jó, így is nagyjából el lehet vele játszani, nem az, mert így is látsz mindent. De hát tényleg most egy ilyen telefon menünél nézd, mert hát nem látod a tetejét a telefonnak. Például. Tehát ez el lett baszva, úgy, ahogy van el lett baszva az egész. Optimalizáltam is a játék, tehát inkább nem is ajánlom játszani vele. Na, viszont jó hírünk, hogy a Stalker Lost Alpha, tudjátok, amit bemutattam, az például baromi jól néz ki ebben a felbontásban. El nem hinnétek, hogy milyen beteg. Tényleg azt mondom, hogy ilyen sandbox-szerű játékokat. Hát itt például látjátok, itt a videó itt el van nyújtva például, hát nem minden támogatja normálisan ezt a felbontást. Ilyen kis videók, átvezetők, azok nem mind. Na, optionsben itt is ez a felbontás, és akkor Color Game. Tehát általában a menükben, a betöltőképernyőkben a videók, azok általában nem támogatják normálisan itt a felbontást. Viszont maga a játék, hát ezt nézzétek meg gyerekek, ezt mindent megér ez a felbontás, komolyan mondom. Nézzétek, hogy milyen beteg már, hát így kell játszani, komolyan. Ez hihetetlen. Ez baromi jó, tehát... Ezt tényleg azt mondom, hogy ezt így kell játszani. Viszont az inventory, itt hát egy kicsit már el van torz... Opa! Mi a? Fasz meg! Azt a rohadt kutyák, mi a kutya? Bolasz meg. Megtámadt a kutyának. Na a lényeg az, hogy itt az inventory viszont már el van torzulva, tehát azért nem mindenhol működik rendesen. Maga a játék tökéletes, de látjátok, hogy az inventory, sőt még a térkép sem, a bal felső sarokban, még az is egy kicsit, mintha ellene lapítva. Tehát azért az, hogy régebbi játékoknál biztos, hogy lesznek gondok ezen a felbontáson. De az új játékoknál, a vasdokcot kivéve, konzolportot szart kivéve, igazából mindegyiknek jónak kéne lennie. Nos, akkor mutatok még párat. Például a Crysis 3-at. Ugye azóta már belőttem én itt a felbontás, vagyis a színeket azóta belőttem. Hát elég sokféle variáció van. Kérdezgettem fórumon is, privát üzenetben is kaptam segítséget, hogy hogyan lehet ezeket a monitorokat jól beállítani. És az igazság, hogy tényleg ez úgy, hogy mindenkinek a saját számítógépéhez, amit belő. Jó, itt is FX-a, és az is jó. Csak vissza. Tehát a saját videókártyádhoz, a saját szemed világához kell ezt igazából belőlőd neked, hogy milyen színvilág az, ami neked tetszik. Valakinek azok a melegebb színek jönnek be, a pirosas színek, valakinek a hidegebb színek, nekem például a hidegebb színek azok jobban adják. Na és akkor... Tehát brutál, brutál. Nagyon brutál. Hát igen, így hang nélkül elég nehéz játszani. Hát
Na hát ilyen a Crysis 3 például. Baromi jól néz ki. Ott van, nem tudtam, hol az Istenben az egy katona út. Te kis mocsok, te kis mocsok. Na, most ugassak. Na tehát a Crysis 3 baszott jól néz ki benne. Azt mondja, mit mutassak még? Kicsit sötétnek tűnhet a képernyő, amúgy különben nem az. Csak most ugye ilyenkor fel van húzva a redőny, és ilyenkor a szoba világít, a szoba fényere jóval nagyobb, és akkor ilyenkor nem annyira látni a képet. Na, Need for Speed, nézzük meg egy Need for Speed-et, hogy néz ki. Itt is már látjátok, hogy a videó az 16:9-es, de itt legalább nincs szétnyújtva, tehát itt például támogatja ezt a felbontást. Már amilyen szinten. Ugye kérdeztétek, hogy ezentúl milyen videók lesznek felrakva. Ezentúl továbbra is, mivel sajnos ez a... Sajnos, hát mondhatom ezt, hogy sajnos ez a felbontás még annyira nincs elterjedve, bár ahogy néztem külföldi fórumokat, rengetegen váltottak ilyen monitorra. Rengeteg ilyen fórum van, ahol írják, hogy milyen játékok jók vele, mi hogyan állítsuk be a monitort, és el nem tudjátok képzelni, de sokan váltottak ilyen monitorra. Ha nem is ekkorára, hanem a kisebbik verzióra. És lényeg az, hogy mivel még nem annyira elterjedt ez a felbontás, ezért ugyanúgy 16:9-ben, tehát ugyanúgy Full HD-ba fogok továbbra is videózni. Már csak ezért is, hogy amikor nézitek a videókat, akkor nektek normális kép legyen, tehát ne ez a középe legyen csak a kép. Tudjátok, amit feltettem, 21:9-es Crysis 3 tesztet. Na hát az nálatok az elvileg úgy néz ki, hogy csak középen van egy ilyen kis csík, egy ilyen széles csík kávé. Na. Elmondom nektek, hogy a Need for Speed Rivals is baszott jól néz ki. Nézzétek meg, hát nem beteg? Ha mindjárt többet látni egy kicsit. Ez az igazi, gyerek, ez az igazi. Hoppá! Na, hát ez ilyen. Szerintem veszett jól néz ki. Na ezen már lehet itt Force Speed-ezni, azt megmondom. Ami játék még nem támogatja, aztán az Assassin's Creed részek, azok nem támogatják ezt a felbontást sajna. Sajnos. Mert hát miért is támogatná egy olyan híres játék? Ugye az is Ubisoftos játék, nem vagyok meglepődve rajta, hogy nem támogatja. Nos, hát most mit mutassak még egy Battlefield 4-et? Ez... Mégis megdöntöm azt is, csak az a baj, hogy az meg böngészőbe indul. Na, pont egy ilyen Operation Metro jön be, ezen meg pár még úgyse voltam. Na mindegy, a lényeg az, hogy látjátok, itt is ilyen csak ilyen 16:9-es kép van, de látjátok, betöltőképernyő és a menüje, meg a deploy része a játéknak az mind ilyen. Viszont a maga a játékban például széles kép van. Tehát látjátok, hogy itt is csak ekkora, innen már fekete csík van. Na, és itt kivel aszulttal leszünk. És... Na, ez... Igen. Úgy baszott jól néz ki. Uh-huh.
Na hát a BF4 az így néz ki rajta. Beteg, tehát hogyha külső pályán vagy, akkor nagyon betegül néz ki. Tehát ugye jóval többet látsz, mint a többiek, legalábbis abban a két részét oldal. Tehát azért elég sokkal többet látni, és ez meghatározhat pont egy ilyen, mit tudom én, hogy előbb észreveszed az enemit, mint más. Aki kisebb monitoromban. Mert ugye nem csak a felbontás változott, hanem úgy ténylegesen többet látsz magából a játékból. De ennek az a lényeg, ennek a monitornak igazából. Pont ilyen metrós pályát találom. Hoppá! Egy HP-ja maradt. Na, lola. Gyorsan kilépek még, mielőtt felhúznám magam ezen a játékon, mert az a játék azóta sem változott, csak mint ugyanolyan szar, mint eddig. Hát a BF4 is egy nagy szar maradt, jobban mondva. Most megmutatom még a Skyrim-et, hogy milyen. Igazából itt is vannak gondok, az a baj, tehát ez se normálisan van támogatva igazából, de lehet, hogy ez csak a modnak a hibája, amit feltettem hozzá. Tehát az a baj, hogy... azt mondja, hogy... jó lesz. Na tehát igazából magával az in-game dologgal azzal nincs probléma, hanem a menüvel van a probléma. Vagyis hát az inventory-val. Hát itt még oké. Még a skill-ek is jók, tehát itt is baromi jól néz ki. Viszont ami gond, hát igen, ez. Tehát nincs meg a menünek a teteje. Hát látjátok, hogy ez viszont nem arányos. Úgyhogy ez itt. Igaz, hogy ez a Sky UI, vagy mi tudjátok, az a mod, amivel ilyen másik lesz a menü. Lehet, hogy annak a hibája, majd utána nézek, hogy ezt át lehet állítani, de ez sajnos ilyen, tehát itt ez nem jó. Mutatok egy külső pályát is. Azért jóval többet látunk. Remélem nem éjszaka lesz. Na, pont egy ilyen ködös pálya, vagy ködös rész. Na itt és akkor ilyenkor sajnos így kell hajtogatni itt a dolgokat. Hát van valahol. Na, így mindjárt. Na, tehát a Skyrim az így néz ki, igazából. Na, már csak te hiányoztál. Jól van, blablablabla. Na, tehát így néz ki a Skyrim, tehát ez is igazából teljesen jó, a menüt kivéve. Tehát azért rengeteg játékban vannak ilyen bugok, hogy vagy ez nem jó, vagy az nem jó benne. De úgy mondanám, hogy a 90%-a a nevesebb játékoknak az mind normálisan támogatja. Igazából megnéztem eddig kb. Vagy 15 játékot, aztán ugye a többivel nem foglalkoztam még annó. Azt nem tudom, hogy igazából ezek a kisebb játékok, ezek milyenek lesznek, mit tudom én, ilyen demók, vagy ilyen Steam-es, ilyen indie játékok, azok hogy fognak kinézni. De gondolom ott is lesz majd, amelyik jól néz ki, meg valamelyik nem. Na, mit mutassak? Call of Duty-t meg sem néztem. Megnézzük a Ghost-ot. Hú, na, már majdnem jó indult. Nem. Ó, hát ez egy kicsit el van torzulva, de mindjárt segítünk rajta, ugye ez még a régi felbontásom van. Ja, és akkor... Na, nézzük. Hát elvileg támogatja. Mindegy, 16-9 autó. 16, nem autóra tesszük. Fx-szal.
Jó, hát beállítottam így, aztán meglátjuk, hogy in-game milyen lesz, még kisebb próbáltam. Vissza a játék, igen. Itt már látni, hogy a menü itt el van nyújtva, és azt hiszem, hogy a videók is el vannak nyújtva, igen. Tehát sajnos ez ilyen, meg kell barátkozni az előnyeivel és a hátrányaival ennek a felbontásnak. De igazából én csak az előnyeit szeretem, tehát azt, hogy tényleg a magában a játékban tényleg többet látsz a képből. És azért ez egy nagyobb élmény, hogy ilyen nagy felbontáson. Főleg, hogyha olyan távol ülsz a monitortól, akkor pont betölti a látóteredet. Tehát úgyhogy nem kell a fejed forgatnod játék közben. És ez jó dolog. Na, betöltött témám, jó Isten vannak. Na. Éjjjjjjjjjjj, itt vannak gondok. Nehogy azt mondjátok, hogy Call of Duty nem támogatja ezt a felbontást. Ahogy látjátok, el van nyújtva a kép. Itt van problém. Na, erre mindenre számítottam, csak arra nem, hogy a Call of Duty nem fogja támogatni ezt a felbontást. Puuu, gyerekek. No border, window edge. Nézzük meg a 16-9-est. Ja, hogy újra betölt az egész játék? De még a Call of Duty-nál mindig ilyen volt, tehát hogy vajon beállítottál, akkor az mindig újra töltötte azért, de semmi értelmet nem látom. Érdekes, hogy az egyik játék se csinálja, hogy újra tölti a komplet pályát, csak a Call of Duty. Ez ott kéne bicskromban. Hát akkor szomorú vagyok, hogy az nem támogatja, így kénytelen meg 19-be tolni, mert itt torz a kép. És torz képpel azért nem az igazi. Tehát ez sajnos még nincs támogatva. De aztán lehet, hogy ám jó lesz, csak fórumokon mondjuk körül kell nézni, hogy nem támogatja, sajnos. Sajnos nem. Körül kell néznem külföldi fórumokon, hogy mit írnak erről, mert biztos bajon be lehet állítani. De így alapból a játék így sajnos nem támogatja, hogy nézem. Hát, ez van. Call of Duty kilőve a listáról. Pedig azt hittem, hogy legalább ez a nevesebb játék támogatja, de hát ha nem, akkor nem. Nincs mit tenni, gyerekek. Ugye mondtam, előnyök, hátrányok. Akkor viszont, amin meglepődtem, hogy a Half-Life 2 még az is támogatja ezt a felbontást. Nagyon meglepődtem rajta. Jó, a menü az nem támogatja, az oké, hát ezt megszoktuk. Beállítások. Képfényerő beállítás. Így. Ja. És akkor játék betöltés. Addig a háttérben legalább halljátok a madács csergést. Ugye most ha Budapesten lennék, akkor autódudákat hallanátok, meg ilyeneket, meg kiabálásokat, anyázásokat. És nézd meg, még ez a basszott régi játék is támogatja ezt a felbontást, de pont a Call of Duty nem. Hogy lehet ez? Emberek azt mondja meg, hogy lehet egy játékot úgy megcsinálni? Na, ez igazából a Cinematic Mode 2013, azért néz ki ilyen betegül a játék. És nézd meg, ez meg jó, még a menü is jól támogatja, a HUD is minden tökéletes ezen a felbontáson érte. És egy büdös Call of Duty meg nem támogatja rendesen. Ez tiszta röhely. Komolyan. Várjunk, itt most nézem, lehet létreátmászni, fel sem mentem még. Na. Itt teljesen jó. Na, hát itt nagyjából bemutattam jó pár játékot. Igazából, hogy nagyjából nagyon többet nem
próbáltam. Dead Island, Riptide is például jó. Left 4 Dead 2 is például támogatja. Grid 2 alap, hogy támogatja. Project Cars is betegül néz ki rajta, tehát az is jó. Mit mondjak még? Wolfenstein is, a legújabb az is támogatja. Saints Row 4 is támogatja. Tehát mondom, a játékok talán 80-90%-a támogatja. Mármint úgy, hogy maga a játékban jó, de ugye vannak mellékhatások, mint tudom, menü nem jó, vagy valami el van torzulva rajta. Hát de sajnos ilyen, hogy Call of Duty nem támogatja, ez engem meglepett. A Half-Life 2-ben is normálisan működik, de egy Call of Duty-ban nem. Azért ez eléggé kiábrándító. Tehát itt... Nem tudom, mondom, utána kell nézni. Fórumon majd megnézem, valami külföldi fórumon. Biztos, hogy van rá valami megoldás, mert ez nem létezik, hogy nem lehet beállítani. Ráadásul pont a Call of Duty azt hiszem, hogy vannak neki config fájlai, lehet, hogy ott aztán be lehet állítani valamit, de majd megnézem. Na, még egy pár infó, tehát ami viszont nem tetszik, az, hogyha teljes sötét van mondjuk a szobában, és mondjuk ott van például a Dead Space 3, ami szintén támogatja igazából felbontást, csak az a baj, hogy a játék eléggé sötét, egy-két részen, és ami nem tetszik ezen a monitoron, és fáj a szívem miatt, a bevilágítás. Tehát, hogyha nagyon távol ülsz tőle, akkor oké, de hogyha én erről a 90 centiről nézem én, és ott a bevilágítás, itt mutatom az egérre, ezen a részen nagyon nagy. Tehát itt ilyen vöröses fény van, vagy milyen ilyen narancssárgás bevilágítás. A másik oldalon, a jobb alsó sarokban pedig egy ilyen lilás bevilágítás van. Tehát ez nagyon nem tetszik nekem ebben a monitorban. Ez még az Asus ennél jobb volt. Az igaz, hogy nem volt ilyen széles. Meg oké, hogy szinte játék közben nem vehető észre, de van egy-két játék, mint például a Dead Space 3, ahol sötét van alapból a pályán, ott nagyon is szembetűnő. Pedig a fényerő sincs ilyen maxon, mert mondták azóta, hogy tegyem lejjebb a fényerőt, mert hogy 100%-on nagyon erős. Ez igaz is, igazából. De van a monitornak ez a reader módja, amit ha bekapcsolsz, akkor a fehér színből egy ilyen narancssárgás szín csinál, vagy miért, és ott lehet olvasni normálisan a képen, lehet szöveget olvasni, úgyhogy nem bántja a szemedet. Tehát úgy még azt mondom, hogy fasza. Viszont ha tényleg feltold a bridge nest, a brightness-t jobban mondva, akkor tényleg elég erős tud lenni. De hát ezt ugye nekem állítgatni kell, mert ilyenkor nappal például kevés a fényerő, most azért is látjátok, hogy ilyen sötétesebb a kijelző, viszont este meg már sok az a fény. Tehát ez a bevilágítás, ami nekem nem tetszik. A gépigény, ugye, hogy mennyivel nő meg a gépigény egy sima 1080p-hez képest, hát igazából van változás, egy-két játékban észrevető a különbség, de valahol viszont nem. A BF4-ben egy 780-an van most, nincs is tuningolva még, és egy 780-nal igazából játékfüggő, tehát valahol nem venni észre, valahol viszont igen. Crysis 3-ban például észrevenni, elég rendesen. Ott már érsimítást csak FX alatt tudok rátenni, mert ráteszek egy kétszeres érsimítást, akkor ott már elég észrevető, hogy kevesebb az FPS. De ugyanúgy máshol nem. Tehát aki bele akar vágni, mit tudom, egy 780-nal, az bátran tegye meg ezt a felbontást, mert mondom, még azzal játszható. Hát kettővel meg simán megy, hogy a még nagyobb felbontás is jó. Mást így észrevétel szerint, hát így más igazából nem nagyon valamiről így. Mondom, a videózás ezentől is 16-9-be fog lenni, tehát sima Full HD-be. Úgy ilyenkor átállítom a kijelzőt arra, és én tudok normálisan játszani ugyanúgy, csak hát a képernyő két szélén ilyen csík jelenik meg. Nos, még amit még ugye kérdeztetek, az még a YouTube-os videók és a filmek. Most azt is megmutatom nektek, hogy milyen. Na tehát például egy 16-9-es videónál, amit én csináltam, vagy bárki ugye a YouTube-on találsz ilyen videót, és majd megnézed, és ezen a felbontáson, hogyha teljes képernyőre teszed, akkor az így fog kinézni. Tehát megvan a bal és jobb oldalon a két fekete csík. De ez várható volt, tehát ilyenkor egy rendes 16-9-es monitor felbontását kapod, vagyis hát képarányát, és akkor ilyen lesz. De ugye, amit felvettem 21-9-es videót, tudjátok azt a Crysis 3-at, az például úgy, hogy teljes képernyőn fog nekem megjelenni.
csak ugye az meg nektek nem működik jól. Tehát mivel még nem elterjedt, ezért továbbra is ez a felbontás van a 16-9-es. Nos, filmek! Itt van például ez a Verdák 2. Itt például, hogyha a mozivásznas filmet nézel, akkor az teljes képernyő jelenik meg ilyenkor, tehát nem lesz alul-felül fekete csík. Tehát az például hogy teljesen jó. Viszont, hogyha olyan filmet nézel, ami viszont 16-9-es, akkor viszont ugyanúgy megjelenik. Tehát ami 16-9-es monitoron teljes képernyős lenne, az nálam már nem az, tehát az nálam már ugye megjelenik a két fekete csík oldalt. Mert ezt is kérdeztétek, hogy filmnézésnél, meg videó lejátszásnál ez hogy néz ki. Tehát ez így néz ki. De hát igazából ennyi lett volna akkor ez a kis kiegészítő videó. Tudom, egy kicsit elhúztam itt a dolgokat, de megkérdeztétek, hogy mégis mik ezek a tapasztalatok, meg mit tudom én. Mindennel meg vagyok elégedve a monitorral, egy valamivel nem ezekkel a bevilágításokkal, tehát hogy ez sötétben, sötét játékoknál ez nagyon zavaró tud lenni, sajnos. Hát mindegy, együtt kell élni ezekkel a dolgokkal. Amúgy meg más teljesen jó. Néztem a picture by picture funkciót, amit még a videóban mutattam, és hát nem használtunk. Itt tényleg olyan, hogy rácsatlakoztathatsz két dolgot, és akkor egy ideülök a monitoron, mit tudom én, fel tudsz venni olyat, például egy ilyen olyat, hogy az egyiken Xbox játék megy, a másikon meg a PC játék megy, egy ilyen összehasonlító videót mondjuk tudsz csinálni, például, vagy külön program kell például a four screen splithez is, hogy felosztja a képet négy részre, ott például külön szoftver kell már, amit ugye adnak hozzá, csak azt nem néztem meg, hogy adnak hozzá külön programot, mert sőt, még driver CD-t is adnak hozzá. Tehát be lehet állítani sok minden még a menün kívül is. Na hát ennyi lett volna igazából a bemutatója. Így most már szerintem teljes az összkép. Nos, köszi a figyelmet, sziasztok! Retrósák!